Itt a Somogyi Dráva melléken, hét faluban is egy már elnéptelenedett faluban laktak horvátok már régóta, évszázadok óta. Ugye ez ormánság mellett van, ami az önmel református magyar, ők pedig katolikus horvátok, és az ő kultúrájuk egy nagyon érdekes szelete az itteni elzárt, tehát Drávától északra a magyar oldalon lévő kultúrának, ami horvát elemekkel kapcsolatban van. Ugyanis itt a Dráva nagyon egészen még a két világháború között is, akkor nagyon aktív élet folyt. Mindenhol kompok, kereskedelem. Ez 48-al, Jugoszláv és a Szovjetuniónak a konfliktusával szűnik meg, és akkor ez egy elzárt vidék marad. Minden szinten igazából nagyon komolyan leépül ez a vidék. Azóta fogy a lakossága, nagyon erős az elvándorlás, iskolák szűnnek meg, gyerekek már nem itt születnek, vagy máshova járnak iskolába, elvándorol az a mobilis népesség, aki motorja volt ennek a vidéknek, meg a fejlődésének. Így a horvátság is egyébként egyre kevesebb, bár még a legnagyobb közösség ezekben a falvakban, mint mai napig a horvátság. Az ő zenei kultúrájuknak egy nagyon fontos szelete volt ez a duda. A szlovákok, ugye Nógrádban a magyarok, és itt a Dráva melléken a horvátok voltak azok, akik hosszabb ideig, tehát az általánosnál a modernizáció miatt hamar elvesztett duda kultúrát így megőrizték. Nagyon sokáig megmaradtak olyan emberek, akik értettek a dudához és a duda készítéshez, és az ő utolsó képviselőjük az Agadányi Pali bácsi, aki ugye 1932-ben született. Az asztalos szakmát kérem szépen tanultam Sejjén. Holzinger nevezetű volt az illető, mintha börtönbe lettem volna. Hát húst nem igen kaptam, az hiába mondanám. Azt mondja a főnököm, a feleségének, te adja, azt mondja, a Palinak is húst. Ha kell neki, azt mondja, majd kér magának, olyan durván mondom. Persze, hogyha nem kérek, akkor megmarad az úr neki. És ott voltak két esztendeig. Pécsen levizsgáztam, oda jöttem vissza a Sejjére, este felé. Én az összes útjaimat összeszedtem, a főnöknek azt sem szóltam, hogy fapapucs. Én eljöttem haza, engemet a kutya se keresett többet. És utána voltam le asztalos itten a faluban. Ajtókat, ablokat, építkezések voltak, meg stb. Akkor itt dolgoztam. De ágyszakmát is próbáltam, meg stb. Ami egy parasztházzal van, kérem szépen, az mindent megmerem elvállalni. A kézi szerszámok az apám őtőle megmaradtak, és én még hozzá csináltam is. Annak idején még szőttek az asszonyok, mondták a kendert. Az apám nagyon nagy mestere volt, ő csinált szövő dolgokat, szövőszéket, igen. Rókát is csinált. Csak mikor volt a 38-as háború, akkor be kellett volna neki is vonulni a idébe katonaságba. És őnek volt egy hülye barátja, mert ő is hülye volt,
főzték a dohányt és azt a nikotint itták, hogy ők betegek legyenek, és az a betegség el is vitte mind a kettőt a temetőbe. Az első házba én születtem, a második házba volt a Dudás. Ott volt egy öreg Dudás. 94 éves korában halt meg. Kérem szépen, én azt szerettem kiskoromban, és mindig mentem érdeklődni ottan, és aztán hallgatni azt. Az öreg Dudás 55-60 év körül eladta a Dudáját, mert már nem mentek úgy a Dudák, ő is megöregedett, és akkor, de én szerettem azt. Én meg tanultam, kérem szépen, iparilag asztalos szakmát. Én gondoltam, hogy csinálok tamburát, kis tamburát, csináltam is. Igen, ám, de tamburáshoz kell mindjárt primás, meg kontrás, meg bőgös, meg stb. Egy helyen kaptam egy ilyen összetört bőgöt, és annak leszereltem a gépezetét, és csináltam szépen bőgőt is. Mondom, én ennek a Pali bácsi volt a neve. Én csinálok, mondom, Dudát. Ja, nem csinálsz, de azt mondja, Dudát, semmilyen Dudát nem tudsz te csinálni. De én, mert mindenre képes voltam valamikor. Csinálok én. Na nem szép volt, hiába mondanám, de jó, be volt stimmelve. Hát nem gondoltam volna, azt mondja, hogy hát te tudnád csinálni. Hát megcsináltam. Gyerekek, ez mind a Dudáknak való volt, mi? Ezek a cécok. Mennyi el volt dobva, meg stb. Juhorfát használtam. Általában. A szívós. És nem kemény. És a szilvafa is jó? Jó a szilva is, persze, hogy jó, de csak szárad legyen. Alapítottunk itt egy tambura zenekart, amikor legény voltam. És ment állandóan, ment kéne szépen Dinom Dánom, kultúrcsoportok mentek. Forradalom, amikor volt, az volt a primásunk, az elment Amerikába. Adódott egy másik primás, az a gyerek, Hofer traktorok voltak annak idején, ahogyan kurblizott, kérdezte, a kurbli nem ugrott be, és a hasát kiszorította neki. De olyan nagy, hatalmas gyerek volt, és nagyon kedves, a felesége most is él, meg van egy lánya, unokám, stb. De nagyon jó barátok voltunk. Akkor ez is elmúlott. Na akkor megint kezdtem Dudát csinálni, és Dudálni. Azt mondjuk általában fontos. Házaknál télen 3-4 összegyűlt egy-egy háznál. Minden háznál fontok az asszonyok. Énekeltem, aztán próbáltam őket kísérni ebben a Dudával. Így tanultam meg. Akkor hívtak ide-oda, amoda. Én mindig hívtak, és aztán mindig többet-többet láttam, és elsajátítottam.
Na. Ó, annak idén, mikor én fiatal voltam, hát tele volt a kocsban minden vasárnap néppel. Na, és aztán jöttek nagyobb ünnepek, jaj nekem. Állandóan voltak nagy búcsúk, de nagyon nagy búcsúk voltak. Bálok, például húsvétkor, karácsonykor, meg stb. Ilyen nagyobb ünnepekkor, hát tele volt a kocsma néppel. És mostan nincs semmi, gyerekek, még kocsma sincsen. Hétköznap én dolgoztam itt az asztalos szakmán. Hát az én feleségem szomszédjából volt a kocsmába, és eljött értem napközben, hogy menjek kicsit dudálni. Jól megfizettek, meg így, meg úgy. Mondom, nem érek rá. Hát a végén kérdezében már nem bírtam ki, hát mondom, hogyha talicskán el fogsz kocsmáig tolni, én tudálok, és még tudálok, elég messze van a kocsma, te elvisz engemet, oda meg vissza haza. És így volt, így történt. Úgy dudáltam neki a ilyen talicskán végig. Eredetileg kutyából volt itt a duda? Eredetileg kutyákból volt. Kecskék nem voltak itt nagyon. És a kutyának jó a bőre a dudára? Jó. Fiatalé nem jó. Az hamar kitágul és kiritkul. És maga csinált kutyából duda? Hát csináltam, persze. És honnan szerezte a kutyákat? Ó, úszolták a kutyákat, mindenhol se van. Hány dudát csinált eddig? Hát csináltam egy párat. Legalább 40-et csináltam. Látod? Nem. Én nem látom, amit akarok csinálni. Ugye ezt nem kell minden nap cserélni. Ez 30 esztendeig is jó. Az ember nem piszkálja minden esetre. Az, hogy egyszer be van állítva, és normális helyen van tárolva a duda, akkor nincs semmi probléma vele. Egyszer Horvátországból jött ide a kultúrcsoport, hát 8-at rendeltek egyszerre, 8 dudát. Elvittek Németországba, Amerikába, én sokat eladtam, na. Szólni szól. Csak mélyen szól, érted? Mert hosszú a nyelve. Igen. És elég vastag.
bőgőne felenne meg. Uh-huh. Lássuk, mi a hossza, egy kicsit hosszabb ez az uza, mint az. Ja, annak idén csináltam én mindenfajtát. Mindenfajtát, olyat is, ebben, olyat is, amiben, igen, ami de... egy fából van, meg olyat is, amiben csövek van, igen, ugye? Igen. Ez mondjuk ez könnyebb megcsinálni, mert csöveket könnyebb behelyezni, azt meg nagyon pontosan ki kell fúrni, hogy ne legyen félre fúrva, meg stb. De ezek nem úgy vannak. Ezt a csöveket kéne szépen teljesen függetlenül lehet ráhelyezni. Annak idején volt még türelmem is, meg volt erőm is ezt kifaragni kéne szépen, úgyhogy ezt be lehessen önteni. Azt is mesélte Pali bácsi, hogy maga, amikor elkezdte ezeket csinálni, hogy mondta, hogy szilvafából lesznek a csövek, akkor a szomszéd azt mondta, hogy az nem lehet, mert annak nincsen szíve, hogy ki lehessen fúrni. Ja, azt mondta kéne szépen, de én mondtam, hogy ki lesz fúrva, akárhogyan is, de ki lesz fúrva. Nem lehet, azt mondja. Szomszéd, mondta nekem. De ki lesz fúrva, mondom. És ki is volt fúrva, ő kéne szépen, úgy nem örül senki a faluba, mint ő, amikor én az első dudát megcsináltam, nem volt szép. Azt hiába mondta, nem volt annyira díszítve, mint már későbbiek folyamán, és behangoltam jól, de csodálkozott az öreg dudás, kérdezte, hogy én asztalosnak tanultam, hogy én ennyire meg tudom csinálni ezt. Ez miért van így kiemelve? Na kérem szépen. Valamikor, csak itt alul volt luk, kéne szépen az ujjamat kellett mindig ilyen görben tartani, lezárni a tehát alul. Semmi ilyen nem volt, hanem a végén csak kijött egy luk, és akkor így igen, görbén igen. Kellett tartani. Igen, igen. Én találtam ki ezt, így is ki lehet ezt csinálni, és ugyanúgy kell tartani, mint ezeket, és sokkal precízebb. És akkor ennek is van ez a díszítése. Na, és akkor ez a része melyik a dudának? Ez a hosszú. Ezt tróbánynak mondják. Hát magyarul bőgő, vagy mit tudom én. Bőgőnek mondják magyarul? Igen. Pali bácsi, még a díszítésre, ezt az ez ugye az ónöntés. Igen. Ezt megnéztük, hogy maga kifaragja, és akkor utána beönti az ónt, aztán még leesztergálja. És ezt hogyan csinálja, ezt a díszítést? Ezt a feketét? Igen. Hát kérdezőben volt nekem ilyen pákám, azt fölmelegítettem, mint amely mellékkel lehet színezni, és annak a helyével tudtam ezt csinálni. Uh-huh. Tehát ezt mind szabad kézzel rajzoltam. Szabad kézzel, igen. Ez... kérem szépen, sötét fából van megcsinálva, és ez akkor ki van faragva, akkor világos megmarad, világosan. Ezeket a mintákat, ezeket honnan vette maga? Álmodtam, kérem szépen. Próbáld meg, öreg, még egyszer az életbe, az Isten itt neki. Megkötözöm. Kérem szépen, pokolvára fogok jutni, így is, meg úgy is. Hát már 5-6 éve, nem, egyáltalán nem tudhatom, egyáltalán. Nincs is kinek. Kocsma nincsen, presszó nincsen. Semmi egészség sincsen. De legfőbb, ha a menyecske sincsen. Az sincsen. Teljesen kéne szépen itt hagytam bennünket a menyecskét. De megpróbálom.
hosszú egy kicsit énekel. Nem érem el. Az unokáim nem tudok csinálni, de a fiam se egyáltalán. De úgy bánom, és aztán kérem szépen, egyáltalán semmi ilyen dolgokat nem akarnak foglalkozni. Öten voltunk 32-esek, most még egyedül vagyok. A többiek elmentek Szentfenderhez. Ne. Mikor én gyerek voltam, iskolás, akkor volt 800 nép, a falban mostan 200-an vagyunk. Üresek a házak. Bizony. És általában mindenütt ezekben a falvakban. Ürül a falu, kész. Nincs munka, és elvándorolnak az emberek. Ne. Amikor beindult Magyarországon különösen táncházmozgalom, és fiatal generációk elkezdtek érdeklődni ez a hangszer iránt. Nekünk volt egy olyan emberünk, akik ugye ez a zene iránt érdeklődtek, ahhoz közvetlenül mehettünk, és minden tudott erről a hangszerről. Pali bácsitól tanult egy tőlem valamivel idősebb zenész, a Vizinantus Dudán, és akkor én az Antussal jöttem el először Pali bácsihoz, és akkor rendeltem meg az első dudámat is, 92-ben. És én magam is ilyen bütykölő ember voltam, és elkezdtem dudát készíteni. Rini Jágo. Rinit látom, olyan csésbit. Úzmi Jágo. Azok nagyon inspiráló, hogy Pali bácsi sokat adott hozzá a saját innovatív képességeivel, a saját kreativitásával ehhez a dudakészítéshez, például újít a faanyagban, a megmunkálásban. Pali bácsi az az ember volt, aki bármelyik csoporttal megjelent, és olyan rövid időn belül olyan vidám, olyan nagy vidámságot, olyan jó kedvet tudott egyetlen egy szál dudával és az énekhangjával teremteni, hogy igazából ez a szerintem Pali bácsinak a legnagyobb kincse. Amelyik nem tud énekelni, az nem is tudja fölvigasztalni azt a társaságot. Legyen mindig víg. Ne. És akkor dudálhat, végtelenség. Akkor kéne szépen az fölkáprázza az embereket, és akkor azok is énekelnek, mint a hétszegység.